Köszönöm a kedves nézőket! Én Gergő Márk, ezt még itt a Minecraft szerver különösére egy PvP-vel jelentkeznék. Itt van már 2 kedves barátom, Peti! Ja, igen, és én is köszönöm a kedves nézőket. Ugyanúgy, amit elmondok, hogy majom vagyunk. És császok. És itt van velünk Dani. Jó, csógatsz, na menjünk. Nézzük az én profi parkour tudásomat. Igen! Már gondolkozunk olyanra, hogy csinálunk egy ilyet, hogy a Dani bakiai, de fú, szerintem szétrögtétek volna az agyatokat. Hát az, ez senki is jönnek, csak ez hihetetlen. Ó, szőke cigány, meg leestem. Bazuka! Milyen bazuka? Nem tudom, én leestem. Gratulálok! Ez jó videó lesz, akkor elindítottam a Peti. Igen, de tudod, ez így jól kezdődik. Hát jól kezdődik, el. Ó, de prógyom! Tudod, jól kezdődik. Jól kezdődik, gyémánt panzer, és nem. Igen, csak a... Jimmy Card, full optos. Jimmy Card, megvitt egy emészítés, basszeg. Hallod, és most komolyan elrondom az első ugrást. És ez hihetetlen! Nem, bazuka! Te kecskefing. Ja, várjál, nem kéne káromkodni, de szint még a YouTube. Anyád, bazuka. Ja, szőke cigány. Nem, csak feldugja neked. Az azt mondja, hogy szőke cigány. Ja. Útra! Ez a lovakép. Atya úristen, mennyi date-pont! Gyertek izéra. Mi a faszom ez? Malomra, gyertek malomra. Most elmentem. Hát azért tudásommal biztos nem fogok eljutni. Átparkurozol a dzsungelre, és a dzsungelről egy nyomulap segítségével átmész az izéra. Mi a faszom az? Malomra, igen, malomra. De Sphinxnél vagyok. Föl is parkuroztál oda? Aha. Gratulálok. Akkor én is oda megyek mindjárt. De gyere át malomra, Peti! Kösz. Ó, bazuka! Ó, kecsi! Hol van? Ja, várjál, leveszem a Minecraft-tól zejét a végén még. Hol van az a híres nevezetes malom? Gyere át izéra. Dzsungel szigetre. Ja, de ott van láncus, ugye tudod? Tudom, én is itt vagyok. Most És majdnem. És balfasz vagy. Bazuka! Csak siess, mert én szerintem meg fogok halni előbb vagy utóbb, de szerintem előbb. Várjál, mindjárt itt vagyok. Itt vagyok. Megyek a láncusért. Siess, én meg is haltam. Azt amint tudsz, rohanját izéra. Malomra. Nem tudom. Hol van? Tudja, a faszom, megyek gombára. Itt nincsen malom, itt csak izé van. Igen, de ott van egy nyomulap, amire ha rász, akkor átdob izéra. Malomra. Hol van az a híres nevezetes malom? Valahol ott, ha ott jársz körbe, ott valahol az oldal. Hát tök jó, nekem most behúzott valami ablakot, azt majdnem leesem. Új, itt egy bazuka. Neki menjen. Bazuka! És meg... Annak már te én is nekelnek a Danes hülye gyereknek. Menjünk át gombira. Igen, én ott vagyok, te gombafejű. És leesett, és még egyetlen egy jumpot sem tudok nyomni. Ó, mi lenne akkor? Ez olyan vagy, mint én. Ja. Hallod, de ez nem is PvP videó, hanem parkour. Parkour. Igen, meg cool. Fúj! Mindegy. Ja, hogy itt van az a szar. Te, kecskefing. Megyek én is. Hajjanya, lézgó. Megint leestél. Nem, pedig azt hittem. Neki mentem egy híjas gyereknek. Én itt vagyok gombán. Jó. 2 HP-val szerinted mennyire fog sikerülni? Nagyon. Próságosan. Itt megadom. Nézzétek a videóban, milyen profi nyomom van. Igen, te nagyon pro anyukádat azt lőjed. Nem, azt nem fogom. Én megadom. Erősködik le a liádon, és amint leérek a fára, meghalok. Pro vagy, Peti. Már megint erősködik le a liádon, azt leérek a földre, azt meghalok. Ez durva volt. Hallod, ez ilyen... Mit csinál? Utolsó blokkon túlcsúsztam. Gratulálok. Hallod, ez ilyen... Atya úristen, mennyi date-pont. Hol vagy, bazuka?
Én vagyok, gombán. Ez előbb ott voltam. Hát akkor basszad meg. Leestem bazukra. Te köcsög. Ja, háttérszajokért. A háttérszajokért bocsánatot kérek. De úgy meg... Gyere. Hát te köcsög, te, mert fölrúglak. Igen. Föllököm a gépedet és megtoszlak. Megy Gabi! Kihívnak neked egy csej egy bandátra. Te kiposztolok benneteket Facebookra. Gyere, ne fotóznak ám. Igen, és maraglak Facebookra. Rómából laksz. Igen, és akkor, na hol? A Tavasz utca 2-n. De bazd meg, én nem is Kaposvári vagyok. Gyere, most nem hol laksz. Nem mozogok, te pöcs. Kezdtem örülni. Ó, megelesem. Ott a Dani. Állj rá a nyomólapra. Nem, én veszem. Jó, akkor menj te pöcs. Itt egy pöcs. Tudom, hogy hol lakik ez a szar. Elmegyek, nem. Bazuka. Ráállok a nyomólapra, Peti. Bazuka. Álljál. Álljál rá a blokkra. Ráálltam. Akkor estél. De nem nyílt ki? Jele. Kussolja. Kussolja, te szarházi. Köcsög. A bazukainak, hogy kivárják. Sehogy Gézel, az hazamész, az csó. Hát Géza, én ahogyan jutok le. Hát Géz, ott van az a gomb, te csóró. Leúrasz onnan, az csó. Várjál, tisztelek. Nem. Vagy de, elkaplak, gyere. Bocs. Bocs, elszámoltam. Bocs. Anyád. Tudod, bazeg, elszámoltam. Tudod, mire most visszajumplok, azt meg fogok halni. Hát miért nem raktad le a cuccodat, te pöcs? Hova? A fagybölcsesztbe szerinted az minek van? Én a hónapra álljak rá. Istenem. Dani, gyere! Nem az orrojamát! Nem fogok meghalni! Azt ott érsz el a semmibe. Erre. Várjál, hány perccel vagyunk? 6-nál. Jó, akkor majd ilyen 9-nek kezdünk el elköszönni. Jó. Aztán majd önmagától is látogatok. Ja, szóval bekaphatjuk. Anyád! Most vagyunk 7 percnél. 9-en szóljanak, csak annyi a lényeg. Jó van. Van nálam most 2 fullos aranyalma, geci. Ennyi. De estél. Aha. Leszáll. Lollipop, éjjel-nappal lollipop. Te ezt nem szereted ezt a számot. Mi? Te ezt nem szereted ezt a lollipopos számot. Én se, de fülbe mászol is, csak azért mondom. Ja? Fülbe mászó szó szerint itt belemászik a füledbe, és akkor így... De szerintem egyszerre majd 2-t is vegyünk föl. Dink, azt hogy tudom fölvenni azt a reszkes chestet? Könnyű és egyszerűen. De ami ott szorok lakni. Ja, oda máshogy kell parkúrozni, de azt nagyon nehéz az eljutni. Nekem csak egyetlen egyszer sikerült és meghaltam. De az ilyen 6-os íjjám. Anyád, fegyem föl. Na én itt vagyok gombán. Rossz! Szívesen. Tüki! Te suttyok! Meghalsz, te suttyok kapitány. Ez szuttyó. Te suttyó, geci. Szuttyó! Mennyi Ctrl-D pont, vagy mire tudjuk Ctrl-Alt-D. Tudod, Ctrl, Alt, Delete. Hogy kell megoldani azt, hogyha lefed egy játék? Ctrl-Alt-Delete. Ctrl-Alt-Delete. Agyázásra. Ctrl-Alt-Delete. Igen. Na, viszont 9 percre vagyunk, szóval... Én megköszönöm a figyelmet, Gergő Mark voltam, ugye itt volt velünk Peti is, te is köszönjél szépen ügyesen. Sziasztok, skacok. Te is, Gyuri. De addig még így gyorsan, meddig a Gyorsan le a videó, gyertek ide, gyertek, egyszer ugorjunk le. Nem, én nem ugrok le. Na, viszont, hogyha tetszett a videó, kommenteljetek, Petinek az e-mail címét berakjuk a leírásba, az enyémet is. Kösz, Csiszi! Szívesen. Az enyémet is, ott lesz a Skype nevünk is, a Steam-es nevünk is, akit érdekel. A Gyurék nem tesszük be, az övé az annyira nem lényeges már, bocsi. Nem fontos. Igen, de ez a videó szerintem aranyos lett volna. Megköszöntem a figyelmet, én Gergő Márk voltam, és Peti, és sziasztok!